vagyok, se zárom bálánk. Égi mezőn mondja. Lakom, és Se jóságos oldal. Nyához tartozom. nagyon jó. Következő oldal. Hogy minden este kukucska. Látod, kukucskáz? Igen, megkukucskázza. Látod, az elaludtam el az elején. Látom. Megkukucskázza a... Szólom, mindenki gyere, elaludtam. Ki az, aki picsel, ki az, aki rossz, ám látod. Csillagbalik, látod, hogy megtölt, csillagbalik, amtalásnák a megtölt. Szolholda, látod, hogy szép. Gyerekeknek mese szép állakat a gyerekek kusárba. Igen. Következő oldal. Közolda, gyázatok, a tejutoniánk, nagy a polgalom. Inteket holda, vagy én pici fiút látogatok. Meg kérem, jön, mesél az álom. Nagyon jó. Mesemes, lille, itt is van. Mesemes, lille, szemedet húgd le, érkezik az álom. A leszárnya, aranyos kisba, nyugodalmas, jaj, éjszakát nekem. Nagyszerű, édesem, nagyszerű.